Gondoltatok már rá, milyen klassz lenne visszamenni az időben és bizonyos dolgokat másképp csinálni? Életem egyik legfontosabb pillanatában roppant kellemetlen helyzetben hozom saját magam. Ezt hallgassátok! Ne röhögjön, gépész uram, inkább indítsa a vetítést! Szomszédok vagyunk Bajza Józseffel, a Magyar Színház egyik meghatározó alakjával. Sok időt töltünk együtt lakásában. Egyszer épp nála ebédelünk, mikor betoppan Jóska feleségének a húga. A lélegzetem is elállt. Micsoda szépség! Egy földre szállt angyal! A szívem majd kiugrik a helyéről. Olyan zavarba jövök, hogy felpattanok, és se szó, se beszéd, kirohanok a lakásból. Hát igen, nem túl elegáns húzás. Jó tanács, ha szép lányt látsz, ne szaladjál szó nélkül. Persze csak a lakásomig futottam. Felkaptam az öltönyöm, mégse a csóró ruhámba lássan engem, és peckesen visszasiettem. Mosolygó szemekkel néz rám. Azta! Szóval tetszem neki! Ő Csajági Laura. Onnantól sokat találkoztunk, de csak később merem elmondani, hogy fülig szerelmes vagyok belé, hiszen olyan fiatal hozzám. Gondoltad volna, hogy a tünemény végül hozzám jön feleségül, és életem végéig szeretőtársam lesz? Találkozzunk a következő történetnél. Függöny!